Sziasztok, én Levi vagyok, és csináltam egy parkour-pályát. Az IGE 2006 Flatton van, és a neve Parkour Map, ti is fel tudtok rá jönni, ha akartok, és ezt Survivor-ben kell játszanak, megmutatom mindjárt. Hol van ez? Ja, igen, már itt a vége fele, húzd meg. Nem a... Húzd meg. Ó, most jó lett. Azt a fél élet. Ez az én parkour pályám. Ma építettem. Szerintem jó lett. Ezt gyorsan eldöntjük. Már nem kell. És megmutatom. Ezt egyébként a Gál Kristófnak csináltam, inkább nem mutatom meg, jól van. A Gál Kristóf kérte, hogy küldjünk neki mapokat. És én csináltam is egyet. Szívesen Gál Kristóf. Hogyha megnézted ezt a videót, majd akkor játszatok rajta. Sziasztok!